Hát nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm a kedves szülőket, ahol az alkalomból, hogy két kedves kolléganőmmel, Rita nénivel és Betta nénivel arra gondoltunk, hogy abszolút segítő szándékkal elindítunk egy 3 etapból álló, mondjuk nevelési kérdésekre választ adó kis sorozatot. Amit szeretnék erről elmondani, hogy ebben nem lesznek idegen szavak. Tehát, hogy ez az előadás nem arról szól, hogy mindenfajta tanult okosságot önöknek továbbítsunk, hanem teljesen hétköznapi, közérthető, segítő szándékú mondatok fognak elhangozni. Most legszívesebben bemutatkoznék, csak azért, hogy lássák a szülők, hogy nem mint intézményvezető állok ebben a pillanatban itt, hanem elsősorban, mint 3 gyermekes édesanyja, vagy mint egy unoka boldog nagymamája, vagy mint 33 éve óvodapedagógus. És ezzel a szándékkal kívánok önöknek segíteni. A gyermek Isten ajándéka, családdá váltunk. Ki hogyan jutott el a gyermek áldásig? Vannak olyanok, hála Istennek, akik nagyon könnyen szerettünk volna gyermeket, összeházasodtunk, és jött a baba, és vannak olyanok, akik egy kicsit nehezebben. Ki hogy, de ebben a teremben mindenki valahogyan édesanyjává és édesapává vált. Mindenki szereti a gyermekét, ezt itt leszögezhetjük, ez egészen biztos, de egy példán keresztül szeretném bemutatni azt, hogy biztos, hogy mindig mindenki jól szereti a gyermekét. Gondoljuk el azt a szituációt, amikor van egy olyan szülő, aki valamilyen oknál fogva, és édesanyja, mondjuk 13 évesen, ez egy megtörtént eset, 13 évesen édesanyjává vált, nagyon nehéz sorban, és a segítő szakembert mindig lehet hívni éjjel-nappal, és egyszer csörög a telefon, és nagyon izgatott az édesanyja, és jelzi, hogy hát segítség kellene, menjen már ki. Ez egészen késő délután van, vagy kora este, a segítő szakember kimegy, és az édesanyja azt mondja, hogy sír, és nem tudja megnyugtatni, 2 hetes a pici baba, és a szakember kérdezi, hogy hát nem éhes. Nem, biztos, hogy nem éhes. Tejem már nincs, de kakaót főztem, és megetettem. 2 hetes. Szereti? Hát persze, hogy szereti. Hát mindent megtett érte, csak nem biztos, hogy jól szereti. Nyilván ez egy sarkított példa volt, de mi sokszor járunk úgy gondoljuk, hogy szeretjük, valóban szeretjük, csak nem biztos, hogy jól. A másik talán, ami fontos, és hogy hol lehet ma gyermeknevelést tanulni egy fiatal szülőnek. Van ma olyan iskola, beiratkozom, mert hogy én babát szeretnék, és akkor engem mindenre megtanítanak. Nincs ilyen ebben a pillanatban. Pedig önök nagyon jól tudják, hogy az orvos tanul 5 évig, a mérnök, nem tudom én, 4 vagy 5 évig, és gyakorlatilag amikor kikerül az egyetemről, akkor vélhetőleg valahogyan meg fog minket műteni, meg vélhetőleg tervezni fog majd egy házat, vagy egy, nem tudom én, egy palotát. Szakmai gyakorlata még nincs, de van annyi lexikális tudása a könyvekből, hogy meg tudja oldani a feladatot. És akkor itt vagyunk mi, amikor azt mondom, és azt szoktuk mondani, hogy hát azért a világ legszebb dolga szülővé válni. És erre mi nagyon-nagyon várunk, és azt mondjuk, hogy ez a legnemesebb, de a legnehezebb feladat. Kapunk valakit a kezünkbe, egy élő, pici gyermeket. És milyen nyugalomban vannak az édesanyák, amikor megtudjuk, hogy ez a picike megfogant, és úgy növekszik bennem, és ez olyan jó érzés, de hogy olyan nyugalommal vagyok. Még akkor is nyugalomban vagyok, amikor megszületik ez a pici baba, mert hogy jól el vagyok a kórházban, ott vannak körülöttem, bármi problémám van, vélhetőleg valaki fog segíteni. Utána hazamegyünk, még az is jó lehet, hogy jön a nagyik hada, meg nem mindenféle rokonok, és mindenben segítenek engem, mint édesanyát fölépülni, és eljutunk oda, hogy körülbelül 1,5 éves a gyermek, amikor szembesülök azzal, hogy ő önmagára talál.
és még egyszer mondom, tehát 1,5 éves. Neki kezd nyiladozni a kis értelme. Ő már tudja azt, hogy neki van akarata, és kezd dacossá válni. És kezd velem pörölni. Ugye? Próbálkozik. Feszegeti azokat a határokat, amelyeket itt tudjuk, hogy miről beszélek. Itt reggelente szoktunk ilyennel találkozni bölcsödébe, óvodába, de hogy ezek teljesen normális és életkori adottságok. Ennek most és ekkor van itt az ideje, és nem máskor. Na de hogy hogyan fogom ezt a helyzetet kezelni? Hogyha azt gondolom, és így legyintek, és azt mondom, hogy hát de hát most mondjuk az övé is olyan, meg az övé is, meg mindenki, hát akkor, de hogy ez nem így működik. Neki majd, amikor kamasz lesz, még mindig én leszek az édesanyja, meg az édesapja, és neki még mindig én kell, hogy mutassam az irányt. És akkor már nem lesz olyan humoros, hogy az övé is, meg az övé is, hanem legjobb, ha én azt fogom majd mondani, hogy de az enyém nem. Az enyém tud tiszteletet. Az enyém ért a szóból, és fogunk arról beszélni, hogy nyilván, hogy hogyan fogunk ide eljutni. Amit szeretnék még jelezni, hogy ne gondoljuk azt, hogy innen, ha hazamegyünk, meghallottunk minden, 2-3 napig fogjuk majd nyilván követni, ami itt történik, de amúgy meg nem megy, meg hogy nehéz, meg egyáltalán. Akkor kérem a szülőket, hogy majd arra gondoljanak, hogy amennyiben, és Jóisten ne adja, az önök gyermeke most beteg lenne, és elviszik az orvoshoz, és az orvos azt mondja önöknek, hogy kedves édesanyja, édesapa, 1 év, mire mondjuk lábra áll ez a gyermek, és 1 év alatt minden nap önöknek nagyon kemény tornát kell mondjuk a gyermekkel véghez vinni, nem lesz nagyon egyszerű, a gyerek sírni fog, ordítani, anyuka is, de ha ezt végigviszik, ezt a terápiát, akkor lábra áll a gyermek. Ugye, hogy könnyek közt is megtesszük? Ugye, hogy mindannyian azt mondanák, hogy mikor telik le, Istenem, ez az 1 év, de megteszem. Valami hasonlót kell gondolni. Tehát az, hogy holnap megteszem, meg holnap után, de már húsvétkor, nem karácsonykor, meg végképp nem, amúgy időm sincs rá, ez így nem megy. Tehát ha eldöntöttem azt, hogy igen, szeretném, és szeretném, hogy jó legyen, akkor csak meg kell fogadni mindazokat, a mondatokat, szavakat, amelyek elhangzanak. A gyermek nagyon okos, ügyes, minden gyerek a saját szintjéhez képes, nem hozzám képest. Mert hogy én vagyok az okos felnőtt, mindegy, hogy én buta vagyok, akkor is hozzá képest, én vagyok az okos felnőtt. A gyerek nem egy kicsinyített felnőtt. Ő nem tud irányt mutatni. Lehet, hogy toporzékol és akarna, de nekem azért tudnom kell, hogy nem ő fogja mutatni meg az irányt. Azt én fogom megmutatni. Mert hogy nincs tapasztalata a világról. Gyakorlatilag nem sok ismerettel rendelkezik. Viszont minden gyerek borzasztóan vágyik a szeretetre. Olyan ritkán látjuk itt az óvodában, nem azt mondom, hogy egyáltalán, de olyan ritkán, hogy megölelik azt a gyermeket, hogy megpuszilják. Tehát ezek érzelmek, és most alakítom ki a gyermekemben az érzelmi intelligenciát. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy amikor megérkezek az óvodába, és elválok a gyermektől, nem csak úgy, na menjél, hanem megölelem, megpuszilom, van ilyen is, és azt mondom, hogy alig várom, hogy délután legyen, és jövök érted. Ezek, gondoljunk mindig abba, hogy ezt a férjünk nekünk mondjuk, nem olyan rossz, nem? Tehát, hogyha így válunk el, hogy édesem szívem, de hogy akkor a gyereknek is ez fontos. Nem fogja megunni, mondjuk el minden nap, és amikor megérkeztünk, minden nap mondjuk egy de jó, hogy itt vagy. És ezt már csak mellékesen mondom, hogy akkor, amikor azt hallom, vagy azt halljuk, hogy péntek, végem, 2 nap biztos nem fog menni. Hát mikor lesz hétfő? És nem megy, és nem bírok vele, és nem tudom, kész, elengedtem, ilyeneket szoktunk hallani, hogy elengedtem, akkor azért bátran gondoljunk arra, és most ez nagyon súlyos lesz, amit mondok,
hogy mindannyian biztosak vagyunk benne, hogy délután még adja az Isten, hogy találkozunk vele? Ez biztos, hogy vissza fogunk érkezni az óvodába? Egészen biztos, hogy nekünk nem történhet balesetünk. Hát, hogy én a nap folyamán nem halhatok meg. Vagy ne adj Isten, ő. Hol van, azt tudjuk. Tehát amikor ezeket elengedjük, és ha holnap lemegyünk úgy a lépcsőn, hogy akkor igen, jusson eszembe, hogy mi a biztosíték arra, hogy mi még találkozunk. Így legyen. De ne szalasszuk el, soha ne szalasszuk el, hogy megölelem, megpuszilom, és nevelem, akkor is, ha az úgy hangzik, mintha úgy mondanám, hogy szigor. A szigor, az következetesség. Anélkül nem megy. Anélkül nem megy. Jó, tehát a gyermek az enyém, én vagyok a szülő, a felnőtt és az iránymutató. Teljesen abnormális az, hogy egy gyerek irányt mutat. Van, amiben irányt mutathat, de engem nem irányíthat. De higgyük el, hogy a gyerek az irányításra vár. A gyerek vágyik arra, hogy őt irányítsuk. Vágyik arra, hogy büszke legyen az édesanyjára és az édesapjára. Aki dolgozik valahol, és gondolom mindannyian dolgozunk, akkor úgy őszintén mondjuk meg, hogy az büszkeséggel tölt el, ha úgy gondolom, és jogosan úgy gondolom, hogy hát a főnökömnek olyan sok tudása nincs. Hát az enyém talán több. Hát szeretjük azt a vezetőt, azt a főnököt, akiről úgy gondoljuk, hogy hát ő egy példa, ő felnézek rá. Na, az önök gyermeke ugyanezt várja. Én fölnézek az anyukámra, az apukámra, mert ő mutatja nekem az irányt. Nem lehet ez vissza. Büszke vagyok rá, mert okos, mert egy biztos ember, aki biztos talajt mutat nekem. És egy gyerek nem oszthat ki. Nem oszthat ki, és nem dirigálhat számomra. Olyan sokszor elhangzik, és olyan sokszor halljuk, hogy nem. Nem mondhatja, hogy nem. Az magyarban létező szó, ez egy tiltó szó, ami miénk. Tehát, hogy bátran jelzem, hogy az a szó, hogy nem, az a miénk, az a szülői az a szó, az nem a gyereké. Nem mondhatja azt, hogy nem. És ha azt mondom, hogy szigor, és ez nem annyira jó szó, akkor nevezzük a szigort következetességnek. Na de erről is beszéljünk, hogy mi a következetesség, és miért baj az, amikor azt gondoljuk szülőként, hogy sokszor tapasztalunk ilyet, ha én szigorú vagyok, engem nem fog szeretni a gyerek. Hát de hogy én mindent aláteszek, mindent is, és akkor engem, ez nem igaz. Tehát, hogy engem azért szeret a gyermekem, mert én vagyok az édesanyja. Ez az alap, itt kezdődik. Nem azért szeret, mert szigorú vagyok, feltétel nélkül szeret engem önmagamért. Még akkor is, ha azt mondja, hogy nem szeretlek, és még ez a jobbik eset, ezt mondta, akkor már nagyon jó irányba állunk. De nem mondhatja azt, hogy utállak. Tehát erre már büntetés jár, majd ezt mindjárt el fogom mondani, hogy milyen. Az, hogy nem szeretek, az teljesen jogos. Mert ő benne is lehet düh, és neki egyetlen egy fegyvere van, ha csak nem kezd el engem rugdosni, ugye? Majd erről is beszélünk, de egy fegyvere van, a szó. És igenis, hadd mondjam azt, hogy amúgy most ebben a pillanatban nem szeretlek. De addig, amíg nem ment világgá a gyerek, hát addig az nem is oké. Tehát hadd menjen már világgá. Na most nem mondom el, hogy melyik gyermekem, de nekem is elindult. És ezt innen bátran közlöm, hogy volt neki egy kis hátizsákja, kék színű, ilyen kis fehér macifej volt rajta, és elém állt, kisiskolás volt, hogy akkor én most világgá megyek. Na jó, hát mondtam, hogy akkor melyik hátizsákkal szeretnél menni, és ez tényleg így történt, és elhozta. Mondtam, hogy tegyünk bele vizet, tettünk bele vizet, meg már nem, a vízre emlékszem, most annyira másra nem. És akkor mondtam, hogy hát akkor kikísérlek. Hát azért, ha világgá megyek, az egy fontos dolog. Na de hát nyilván ott már elkezdtem gondolkodni, hogy csak nem indul el a városba, és kikísértem, és aztán ennyit mondtam neki, hogy szia, tudod, én nagyon-nagyon szeretlek, az utca végén, tudod, ott van az a nagy fekete kutya, majd azért azt valahogy került ki, és akkor én minden jót kívánok neked, meg imádkozom, érted, menjél. Tehát, hogy nem azt mondjuk, hogy te most
világ? Most? Hát nem vagyunk rá felkészülve. Na, hadd menjen már világgá, és bezártam a kaput, és azt láttam, hogy elindul, és megáll az oszlop mellett, én persze elindultam befelé, tudtam, hogy úgyse fog el. Megáll, és nyilván azon gondolkodott, hogy hogy kellene visszajönni. Mert hogy úgy csak nem, hogy mégsem megyek világgá, hát az derogál. Erre már nem emlékszem. Tehát nem tudom, hogy jött vissza, és nem akarok valótlant állítani, de ilyen lényeg, hogy visszajött. Tehát el sem indult, mert azért az a fekete kutya, az ott fontos volt. Tehát elmehető világgá? Hát hadd menjen már el világgá. Mert neki ennyi jót, hogyha ő mérges, és ez a jobbik eset. Mondhatja, hogy nem szeretlek, mert dühös, és elmehet világgá. Nem rugdoshat, nem köphet le, és azok, amiket itt szoktunk látni, nem mondhatja, hogy utálok, és egyéb ilyen abnormális dolgokat nem lehet. Bekerdi Tamás szavait szeretném emlegetni, amikor azt mondja, hogy, és nagyon-nagyon fontos, a gyermeket csak a kamaszkor előtt lehet nevelni. Nagyon jegyezzük meg. Csak a kamaszkor előtt lehet nevelni, mert a kamaszkorban már leválik, önállósul, szembefordul. És ez igaz. A kamaszt a sodródástól már a szigor, a szülői szigor nem fog érdekelni. Tehát a 13 éves, akinél nem alapoztam meg, hogy én mutatom az irányt, és kisgyermekkorban nem alakult ki az a bizonyos, mondjuk nem anyagyermek, hanem a szülő-gyermek közötti kapcsolat, úgy rám vágja az ajtót, mikor azt fogom mondani, hogy akkor 10 órára haza kellene jönni, hogy vissza se fog fordulni, csak porzik majd az ajtófél. Nem fogja érdekelni, hogy mit mond a szülő. Egyáltalán 13 éves korban nem lehet elkezdeni nevelni. Nem, mert hogy ez már nem megy, és azt mondja Bekerdi Tamás, hogy kisgyermekkorban megkapott személyes érzelem védi meg a gyereket. Mi az, hogy személyes érzelem? A személyes érzelem lehet pozitív, vagy lehet negatív. Az is érzelem. A személyes érzelem a dicséret, és erről még bővebben is fogunk beszélni. Egy elismerő pillantás, ugye ezt megint csak tudjuk a férjünktől, a főnökünktől, hogy elég csak ennyi, hogy ez így jó volt. Nem mindig kell agyon tudjuk állni a gyereket, de van az, amikor igen. És majd beszélünk róla, hogy mikor. A puszi, hát ez annyira fontos. Hát puszíjuk már meg, mert hogy ő a miénk. És öleljük meg, és vegyük föl az ölünkbe. És ez nem azt jelenti, hogy az iskolában menőt itt vigyük le a lépcsőn. Hát ne vigyük le, mert neki már egészen jó lába van, menje. De még azt a 3 évest, azt vigyük már le, és szeressük. Úgy szeressük, hogy láthatóan, hogy ő érezze, és lássa, hogy amúgy őt szeretik. De hogy a személyes érzelem a tiltás. A tiltás ugyanúgy a mi szavunk, vagy a miénk, mint az, hogy nem. Vagy uram, bocsánat, büntetés. Hát no, van ilyen. Hát meg kell büntetni, és fogunk róla beszélni, hogy hogyan és milyen módon. És az életkorának megfelelő beszélgetés. Ezekkel a gyerekekkel, már a bölcsödésekkel is, az óvodásokkal egy élmény beszélgetni. És ezek a gyerekek vágynak arra, hogy beszélgessünk velük. Tehát innen közlem, és ezt a mondatot majd még egyszer fogom mondani, hogy ha beülünk itt lenn az óvoda előtt az autóba, amikor megyünk haza, és benyomom a telefont, nem pont most jutott eszembe, hogy hazáig valakivel még elintézek valamit, ezt nem érdekli a gyereket. Nem érdekli. És nagyon-nagyon rossz attitűd, amikor azt csinálom, hogy semmi baj, még hazaérünk, akkor benyomjuk a zenét, vagy ne adj Isten a televíziót. Itt el van csapva minden. Körülbelül, ha 4 órakor elvisszük innen a gyermekünket, akkor este 8-ig, jobb esetben 4 óra hosszát tudunk vele tölteni. 4. És én elhiszem, hogy sok orvos, sok vállalkozó és elfut előttünk az nagy üzlet, a nagy üzlet a gyermekem. Ő a legnagyobb üzlet az életemben, és ha elfutott egy több milliós, már hónap jön egy másik. De ezt a 4 óra hosszát nem adom senkinek.
És amikor már megyek le a lépcsőn, és beülök az autóba, nem kapcsolok be semmit, hanem, majd mindjárt el fogom mondani, hogy milyen kérdéseket fogok föltenni a gyereknek. Az is jó, hogy mi volt az óvodában, semmi. Ez jó, ezt fogja válaszolni, de ettől még azért nem rettenünk meg, és tovább fogunk kérdezni, a semmi is jó, és sajnos sok szülő úgy gondolja, hogy én már megtettem mindent. Megkérdeztem, azt mondta semmi, akkor ennyi. De hogy ne higgyen már el, hogy semmi, mert olyan nem létezik. És akkor azt mondtam, beszélünk arról, hogy mi a következetesség. Következetesség az egyszerűen az, amit már az elején említettem, hogy ha valamit eldöntöttem most a fejemben, hogy ez már így lesz, és így fog történni, akkor az úgy fog történni húsvétkor, pünköstkor, november 7-én, december 13-án, és amíg világ a világ. Egy gyereknek egyszer kell csak eljátszani azt, hogy kérek tőled valamit, légy szíves, így legyen. Na jó. Hát, na ez nem következetesség. Ez nem. Ha eldöntöttem, hogy következetes leszek, akkor azt végig kell vinnem minden úton. És az, hogy egy szülő rájön arra, hogy lehet, hogy itt egy kicsit elcsúsztam, na nem ebben a korban fogok bocsánatot kérni. Van az a kor, mondjuk a kamaszkor, amikor ő már le tudja reagálni, és azt tudja mondani akár magában, és látom a gyereken, hogy hú, ő is látja, hogy ez így nem volt oké. Akkor oda megyek, és azt mondom, hogy hát figyelj, ez nem így kellett volna. De ez nem az óvodáskor. Az óvodás, azt magammal beszélem meg, hogy lehet, hogy ezt nem így kellett volna, de nem állok oda a 3-4 éves gyerekem elé, hogy bocsánatot kérek, ne haragudj, hát gondolod, letérdepelek. Tehát nem, azt magammal beszélem meg, hogy ez lehet, nem így kellett volna. Nem vele. Ugye erről már beszéltünk, egy cuki kislány, de hogy azért ezek nem megengedettek. És itt sokszor látunk ilyet, hogy nyelvet öltünk, hogy rugdossuk a szülőt, ez így ebben a formában nem lehet. Nem lehet, azért nem, mert elvesztem azt a fajta tekintélyemet, amit szeretnék kivívni. És elsősorban nem barátok vagyunk a gyerekekkel. Az megint a mai kornak a divatja, hogy azt mondja, én barátok vagyunk a lányommal. Az nagyon jó, hogyha elértem oda, hogy 18 éves korában azt tudom mondani, hogy ugye azért mi valahol barátok is vagyunk, és hogy őszinték vagyunk egymással, de ez megint nem barátok vagyunk. Én vagyok az iránymutató, az édesanyja, nem barát. Szabályok kellenek. Le kell fektetni önmagunkkal, vagy nyilván a házaspároknak, édesanyjának, édesapának, hogy vannak szabályok. Egy munkahelyen is van szabály. Hát a világban is vannak szabályok. Ha most nem tanítom meg a gyermekemet, hogy vannak szabályok, akkor nem szeretjük a gyerekünket. Tehát, hogy ő ki fog kerülni a világba, lesz általános iskolás, lesz középiskolás, és csodálkozni fogok, hogy mindig be vagyok hivatva, mert hogy amúgy ez a gyerek nem ért és öntörvényű. De ő nem öntörvényűnek született, ő nem is beteg, neki nincs egyáltalán semmi baja, egyszerűen nem voltak szabályok, amiket követni lehetett, és nem volt rend. Rend és rendszer, és rendszeresség, és napi rend. Tehát, hogy azért, mert egy gyermek kicsi, az nem jelentheti azt, hogy nyilván a hétköznapokban vannak napi rendek, de hogy a hétvégére az nem úgy működik, hogy akkor 11 órakor még lehet az ágyba hemperegni, beviszem neked ágyba a reggelit, meg az ebédet, ettől rosszabbat nem is tudok elképzelni. Tehát akkor hol marad a család? Hát nem. Van egy rend, egy rendszer, amiben élünk. És nagyon fontos, van egy alá-fölé rendeltségi viszony. Nem a férjem és én közöttem, a gyerek és én közöttem. És neki tudnia kell, hogy ez az alá-fölé rendeltségi viszony azt jelenti, hogy én mutatom meg neki
az irányt. És újra csak a következetesség, mert valljuk be őszintén, hogy a következetlen ember az hiteltelen. Ugye mindannyiunk előtt, de hogy mi magunk is azzá fogunk válni a gyerekünk előtt. Hiteltelenné, mert amúgy mindegy, hogy mit követelek és mit mondok, mert a következő pillanatban, ha még 3 percig toporzékolok, úgyis megengedi. Hát nem toporzékolunk sem eddig, mert hogy ezt így ebben a formában nem engedjük. Tehát amennyiben ezeket nem tartjuk be, akkor nagyon nehéz felnőtt kor vár majd a mi gyermekünkre. Az őszintesség. Jó, ha egy családban van őszintesség, és nagyon fontos. De azért, hogy mi tartozik egy gyermekre, és mi nem, azért ezt tudjuk. Nagyon-nagyon fontos, ez nagyon nagy betűvel írom ki. Minden nap hallunk ilyet. A gyerek feje fölött nem mondjuk azt, hogy hát vége, nem bírok vele, kész. És már mama is kiütötte a biztosítékot, de hogy ő hallja, és pont ezt tudja. Hát ne csapjam el önmagam, nem mondunk a gyermek feje fölött ilyet. És őszinték vagyunk vele, de hogy abba van beleszólása, amiben ő kompetens. Hát, hogy mégse vele beszélem meg, hogy most csak anyagilag hogy állunk, meg nem is biztos, hogy kell hallja. Arra van egy idő, amikor megbeszéljük. Meg nem feltétlenül őt fogom megkérdezni, de nyáron hová menjünk. Majd mi édesapával eldöntjük. Tehát vannak dolgok, és majd mindjárt mondom, amiben van beleszólása, és van, amiben egy 3, 4, 5, 6 évesnek egyáltalán nincs beleszólása. Mert például ugye nem tartozik rá, mert őt ez egyáltalán nem érdekli, hogy szírom le a nagyszülőt, hogy mit telefonálok állandóan a barátnőmmel, ezeket ne a gyerekek előtt tegyük meg, ez őt nem érdekli, nem is fogja építeni. Van a napnak az a 8 órája, amikor el kell odaérnem, hogy dolgoztam, elvégeztem a dolgomat, majd 10 óra után vagy 9 után, mikor elalszik, fölhívom a barátnőmet, és addig biztos, hogy nem. És csak olyat beszélek abban a 4 órában, ami őt is érdekli. Például a nagyikról, akiket nyilvánvalóan dicsérek. És igen, tévhit az, hogy mindent meg kell vele beszélni. Hát nem kell vele megbeszélni. Meg lehet bizonyos dolgokat, majd mindjárt érintjük, de hogy ezek, amiket ők hallanak, és főként nem tudnak értelmezni és feldolgozni, lelki teherként áll előttük. Gondoljuk el azt a gyermeket, akinek minden nap, mikor mondjuk elmennek az óvodából, és mondjuk maradjunk a tipikus, beülünk a kocsiba, ugye nem beszélgetünk a gyerekkel, benyomjuk a telefont, és szegénynek újra végig kell hallgatni azt a pletykát, amit a barátnőmmel, meg az üzlettársainak nem tartozik rá, rendkívül rossz. Nem csak példa, hanem ez olyan, mint mikor mondjuk elhív a barátnőm, nem tudom én, teára, egy kávéra, és ott aztán mindenkivel beszélgetsz. El tudjuk azt képzelni, hogy eljössz velem kávézni, beülünk egy cukrászdába, csörren a telefonom, és bocsi, most ezt le kell. A kávézásunk annyiról szól, hogy ő mással beszélget. Valahogy ezt képzeljük el, amikor van a gyermek, itt van, és szeretlek, és csak amúgy meg nem foglalkozom veled, mert hogy amúgy ezt még el kell intéznem, ezt le kell telefonálnom, mindenkivel is beszélnem kell. És nem arról beszélek, hogyha a nagyszülő fölhív, ne vegyen föl a telefont, de nem akkor hívom föl a barátnőmet, meg az összes rokonságot, amikor vele töltöm mondjuk azt a tipikus 4 órát, amiről már beszéltünk. És a gyermekről beszélek, nyíltan vállalom a tehetetlenségemet, erősítem abban, hogy ő mutatja az irányt. Ez az, amit az imént mondtam. Nem beszélünk a gyermek feje fölött, és nem mondom el azt, hogy nem megy, és nem mondom el a szülőtársamnak azt, hogy nem akarta fölvenni megint ezt a ruhát, és amúgy egész reggel cirkuszoltunk otthon, és de ez oké, hogy ezt meg akarod beszélni, vagy meg akarjuk beszélni a szülőtársal, ez nagyon jó. De ő ne hallja, mert abban erősítem, hogy hát na, ezt holnap is eljátszok. Hát ne hallja, mert saját magamat
gyengítem és ledegradálom a gyereket. Pontosan tudjuk, hogy mit mondok előtte, és mit nem. Mert ő a maga szintjén egy nagyon okos, egy nagyon ügyes gyerek, és ezt pont megérti. Tehát azzal, hogy mit beszélünk, nagyon-nagyon fontos. Ami nem tartozik rá, azt nem fogjuk előtte. Arról nem beszélve, hogy lehet, hogy valamit félreért. Hányszor vagyunk mi felnőttek úgy, vagy kollégák, ugye, hogy csak rá kellene kérdezni, mert lehet, hogy nem úgy. És van bennem egy tüske, és mikor rákérdeztem, kiderül, hogy nem is erről beszéltem, vagy nem ezt gondoltam. És a gyerek lehet úgy, hogy az éjszakát végig sem alussza, mert csak ő hallott valamit, azt próbálja összekombinálni, köze nincs ahhoz, ami, és leterheltem lelkileg, és én nem az otthoni veszekedésekről, vagy nem perpatlanról beszélek, nem, amikor csak úgy beszélünk, de nem neki, és nem róla. Ne úgy álljon a családban, mint egy kis valami harmadik. Mert hogy mi ott mindig beszélgetünk, amúgy én is itt vagyok, velem is lehetne beszélgetni. Én nagyon-nagyon sokat beszélgetek a gyerekekkel, az önök gyerekeivel, és az életemnek nagyon-nagyon szép részei, amikor velük beszélgetek, mert ők nagyon-nagyon szépen tudnak és mindenről beszélgetni. És akkor nézzünk egy pár példát, amikor azt mondjuk, hogy képtelenség, reggel nem lehet elindulni, kitettem a szekrény összes ruháját, és nem tudjuk, mit vegyünk föl. Na akkor. Először is az, hogy bentre mit veszünk föl, itt mindig meleg van, ugye? Ez este. Este nem kiszedjük a szekrény összes ruháját, nem, hanem azt mondom, hogy figyelj, itt van ez a kettő közül választhatsz. És fontos, hogy ő válasszon? Nagyon fontos. Limpár Imre szakpszichológus ugye azt mondja, hogy gyerekkorban és felnőttkorban is választani kell. Dönteni már pedig kell. Vannak helyzetek, amikor nem dönthet már helyettünk senki. Gyerekkorba kell a választás lehetőségét megadni, és azt, hogy a gyerek dönteni tudjon. Mert azt mondja Limpár Imre, hogy lehet, hogy az a döntés nem jó, de az enyém. Én döntöttem így, ennek viselem a minden terhét, de hogy adjunk neki lehetőséget. Tehát nem arról beszélünk, hogy már pedig ezt fogod fölvenni, mert én ezt akarom. Nem. De kiteszek este kettőt, és azt mondom, a kettő közül választhatsz. És lehet, hogy nagy hirtelen azt fogja mondani, hogy nem, akkor majd én kiválasztom. De nincs harmadik ruha, a kettő közül lehet, ha akármi fog történni, választani, mert itt vagyok következetes, és ha egyszer azt mondtam, hogy a kettő közül választasz, a kettő közül fogsz választani. És ha nem, akkor én fogok választani, és azt fogod fölvenni. Döntsd el, oda kitesszük. Következő, és nem olyan rég is hallottam miért, mindegy, az csizma volt. Esik az eső. Mondjuk van nekünk 2 darab gumicsizmánk. Akkor mit mondunk? Itt a 2 gumicsizma, a 2 közül választhatsz. De hogy gumicsizmába fogunk elindulni és esernyővel, az egészen biztos. Ha nem jössz, akkor rád húzom. Nem, hogy akkor gumicsizma nélkül viszem el. Nem. Rád adom a gumicsizmát, és ebbe fogunk lemenni. Mai példa, bölcsöde. És ez tegnap történt. Kisgyermeknevelő azt mondja, hogy gyere, megyünk be. És ugye a bölcsödébe szakaszosan mennek be, most nem tudom, 3-an, utána megint 3-an, stb. Én nem megyek. Majd én a másik szakasszal megyek. Biztos, hogy így szeretnéd, kisgyermeknevelő? Igen. Jó. Jött a következő darabszámú gyereke, de ügyesen leöltözött, ő már akkor megy is benni. Nem. Te velük jöttél, velük fogsz bejönni enni. Hát ez úgy annyira nem tetszett. Jött a mai nap, jössz be, megyek. És ment. Ennyi, és nem imádkoztunk, és nem csináltunk semmit. Rendszer, szabály, következetesség. Nagyon-nagyon fontos. És semmi több. Tehát nem hozom el úgy, hogy kalimpál és mezitláb. És nem tudom, én bugyi nélkül, meg miket szoktam én itt hallani. Nem.
hanem felöltözünk, és ha ordítva is leviszlek, lehet, hogy egyszer, kétszer, ötször meg fogja unni. Ha nem, el lehet hozzám jönni az irodába, és azt mondani, hogy amit állított, az nem igaz. De nem. De nem engedem meg. Akkor is a gumicsizmát fogod fölvenni, vagy a bundás csizmát, vagy nem tudom én a szandált, valamiben választhatsz, de nincs abnormalitás. Hát nem veszek föl bundás csizmát májusba azért, mert ő azt szeretné, és amúgy cirkuszol és ordít. Lehet, akkor is fölhúzom rád, és így foglak levinni. Na és akkor ezt nevezhetjük akár szigornak. A kimondott szónak súlya van, amit az imént elmondtam, ezért ne legyek hiteltelen. Mert miként azt fogom mondani, hogy kettő közül lehet választani, és ő odaszalad cuki, édes, aranyosan a szekrényhez, és azt mondja, hogy de én ezt szeretném. És azt mondom magamban, hogy amúgy lehetne, hogy azt vegye föl. Hát lehetne, de nem fogja. Mert ha én, mint szülő azt mondtam, hogy a kettő közül kellene választani, akkor a kettő közül fogsz választani. Nem fogom a harmadikat, mert onnantól kezdve rögtön hiteltelenné fogok válni. Ne legyek következetlen, még akkor sem, és erről már beszéltem, és ne kérjek bocsánatot, ha időközben valami mást gondoltam, vagy valahogy máshogy. Nem, egy kicsi gyerektől nem kérünk bocsánatot. Majd eljön az az idő, és nekem is volt olyan, amikor úgy gondoltam, hogy nem volt oké, de akkor már azért 15 éves volt, és azt mondtam, hogy figyelj, hát ez most lehet, hogy nem így kellett volna. De ő már megérti. És ő is azt tudja mondani, hogy lehet, hogy nekem se így kellett volna. A kicsi gyerek ezt még nem tudja, ezt kell elérnünk. A gyerekünk, mindenkinek a gyerek egy nagyon értelmes, és mindent megért. Innen újságolom, mindent megért. Lehet, hogy félreért, de mindent megért. És lehet vele beszélni, beszélgetni. De a beszélgetés az nem azt jelenti, hogy igen, nem, jó. Ez nem beszélgetés, ez a kérdést teszek föl, és jobb esetben is válaszolok rá. Tehát egy 3 éves korú gyerekkel mindent meg lehet beszélni, és ami nagyon fontos, hogy érzelmileg közelítsünk a gyerekhez. Minden gyerek képes érezni, és képes sajnálni. És a gyerekek nagyon képesek sajnálni a szülőt is. És nagyon érzékenyek arra, hogyha azt mondom, hogy jó, most ezt csináltad, amit, de ezzel engem nagyon megbántottál. Tehát képzeljük el azt az ambivalens helyzetet, amikor már az óvónéniknek ugye teljesen vége, akkor szoktak olyat, hogy akkor megyünk Ildikó óvónénihez az irodába. Hát én ott semmi extrát nem csinálok, csak ugye elkezdem mondani, hogy hát ez így azért nem jó, meg. És ez múlt héten történt, nem szeretném kimondani se a gyerek nevét, nyilván se az óvónéninek a nevét, de hogy bejöttek hozzám, és hogy na mondom, akkor ülj le, akkor beszéljük meg. És valóban csak annyit mondtam, hogy figyelj, nem jó lenne neked, tehát ez a prédikálok, nem jó lenne neked, hogyha egyszer, nem járt még a szülő az irodámba, de ha egyszer úgy jönne apa vagy anya, hogy azt mondom, hogy tessenek már ide bejönni, mert szeretném megdicsérni. Ma annyira nagyon-nagyon ügyes volt, és ezt még mondtam, vagy 3 percig, és akkor ennyit mondtam utána, hogy igen, akkor már mondta, hogy jó, hát ezt így kellene. Mégis valamilyen módon megszittam, nem dicsértem, és fölállt. Nyilván azt mondtam neki, hogy menj oda óvónénihez és kérje a bocsánatot. Ez megtörtént, és utána odajött hozzám, ambivalens, ugye? Odajött hozzám, átölelte a lábam, és azt mondta nekem, szeretlek, Ildikó óvónéni. Amúgy nem kéne, hogy szeressen. Hát most mondtam el neki, hogy az, amit tesz, nem jó. De hogy értjük? Tehát attól, mert, és én nem az anyukája vagyok, vagy voltam, attól, mert én nem leordítom a fejét, nem bántalmazom, csak elkezdem neki mondani, hogy ez így nem jó, és ez nekem nagyon fáj, és óvónéninek ez nagyon fáj. És a gyerekek nagyon érzékenyek, és nagyon értik, és lehet velük, minden gyerekkel lehet beszélgetni értelmesen, mindenről, akár a Nagyi haláláról, ez megint megérne egy előadást,
A nagyi haláláról is lehet beszélni, arról is, hogy mit fogunk fölvenni, és minden, ami őt érinti. Hogy mire emlékszel a nyári nyaralásból. Hogy ugye emlékszel, hogy az milyen nagyon jó volt. És ez már rögtön egy remek beszélgetés. És akkor eljutottunk oda, hogy büntetés. És milyen a jó büntetés. Hogy mi a jó büntetés. Nagyon-nagyon fontos, nyilván nem feketével van szedve. Szeretetet soha nem vonnak meg a gyermektől. Sem szóban, sem tettleg. Hát ilyet soha nem mondok, hogy jó, kész, nem szeretlek. Mert hogy a szónak értelme és súlya van. És mit mondtam? Nem szeretlek. És ő ennyit vesz le belőle, és összeromboltam mindent, mert este oda, és azt fogja mondani, hogy nem szeretlek, lehet, hogy el is fog menni. Hogy akármi is fog történni. És kombinál, mert hogy láttam mesét, és mindent, ahol nem szerették, és kész, össze is dőlt a világ. Tehát ilyet soha nem mondok. Azt tudom mondani, hogy én téged nagyon szeretlek, de ez, amit te most csináltál, minden határon túlmegy. És ahogyan viselkedtél az üzletbe, hát ne haragudj, egy ilyen nagy fiú, meg egy nagy ilyet nem, és legközelebb nem megyünk együtt. És legközelebb tényleg nem megyünk együtt. Mert hogy ő fogja várni a legközelebbet, és ha anya elfelejti, és megy, nem, most itthon maradsz édesapával, és nem jössz velem vásárolni, és uram, bocsán, nem is hozok neked semmit. Hát gondolom, sem éhen halni nem fog, sem semmi baja nem lesz, de rosszul fog esni neki, és egészen biztos, hogy legközelebb 3-szor meg fogja gondolni, hogy mit mondjon, és hogyan cselekedjen. Tehát, hogy a cselekedetet hangsúlyozzuk, mert hogy egyébként lelki nyomorba fogom dönteni a gyereket. Legyek példa, legyek biztos háttér, akitől lehet kérdezni, aki rám ér. Ugye? Aki rám ér. Rám ér az a szülő, amit már beszéltünk, és szándékosan hangsúlyozom, aki beül az autóba, és benyomja a zenét, és nem beszélget a gyerek, az nem ér rám. Nem kapcsolom be a mesét. Nem kapcsolom be a mesét, mert most vagyunk együtt. A beszélgetés nem kérdés-felelet. Az nem arról szól, hogy jó, igen, nem. Hanem azt mondom, hogy mi volt az óvodában ma? Semmi, ugye ezt mindannyian tudjuk. De azt mondom, hogy, vagy én legalábbis ezt mondtam annak idején, nekem is nyilván azt mondta, hogy semmi, de ha azt kérdeztem, hogy volt rossz gyerek? Rossz gyerek? Egész nap. És onnan már meg fog nyílni. Nincs az a gyerek, aki nem fogja elkezdeni mondani, hogy bizony, hogy az történt, hogy, és már is kérdezhetem, és ez vele történt? Nem vele. És vele mi történt? És a barátoddal mi történt? És mit játszottál? És óvónéni, mi volt a foglalkozáson? Volt új vers? Nem baj, hogy milyen, de volt. És képzeld el, hogy mi történt velem. És amúgy lehet, hogy semmi. De hogy azért találjak már ki, legyek olyan leleményes, hogy képzeld el, hogy az történt, hogy amikor reggel mentem az autóval, akkor nem tudom én, előttem ment egy öreg néni át a zebrán, és gyorsan kellett fékeznem, mert alig vettem észre. És 500 000 ilyen példa van. Vagy képzeld el, hogy beszéltem a nagyival, és ez és ez, és ennek nem kell mindig valósnak lenni. Tehát innen jelzem, hogy ez nem kell mindig, hogy valós legyen. De beszéljünk, beszélgessünk, és szóljon hozzá ő is. És mi volt a mai napban jó? És mi volt, ami a mai napban nem volt jó? És ezt nem szeretnéd még egyszer. És ha beszél, akkor már a beszéd hibáján is javítottam, akkor megvan közöttünk egy kapcsolat, de ez csak úgy mehet, hogyha van időm arra, hogy ráfigyelek. Ha nincs a kezembe a telefon, mert ugyan ma nincs itt az a szülő, de hogy leállt óvónénivel úgy beszélgetni, hogy közben a telefonját nyomta. Tehát, hogy ilyen esetben nem tudok segíteni, tehát, hogy valaki úgy ül itt, hogy úgy nem lehet. Azért szeretem,
a gyerekemet? És azt mondom, hogy ő az enyém, ugye vannak ezek amúgy nagyon szép, hogy ő a mindenem, az életem, a kincsem, és számoljam már össze, hogy mennyi időt töltök vele aktívan, hogy úgy mi együtt. Az, hogy szeretem, az beszélgetünk, ezek nem elcsépelt szavak, ezek fontos dolgok, és ezen gondolkozzunk el. És mit lehet vele még megbeszélni, amiben dönthet? Már reggel mi legyen este a vacsora? Mit vásároljak be hozzá? Vagy eldöntheti például ő, hogy milyen sütit süssünk. Ha nincs kedved nekem segíteni, nem baj, de ha megmondod, hogy milyen sütit szeretnél vagy mit szeretnél a hétvégén enni, vagy menjünk és apát kérdezzük meg, hogy mit szeretne enni. Egy csomó olyan dolog van, és akkor oda megyünk apához, de apró játékok. Hallod, jön apa, áll be a kocsival. Bújjunk el, és elbújunk, és megijesztjük apát. És persze, apa hallja az egészet, de hogy ez majd meglátják a szülők, hogy ez akkora élmény a gyereknek, nem kell lehozni a holdat az égről, egyáltalán nem. Csak vele kell lenni. Nagyon-nagyon rossznak tartom azt, hogy ma anyagi függésben élünk. Tehát mindenki meg tud vásárolni mindent, és úgy gondoljuk, hogy azzal, hogy tárgyakat adunk és tárgyakat vásárolunk, és mindig is, az nagyon jó. Az nem fog minket innen közlöm soha pótolni. Az, hogy vettem neki, nem. De azzal sem nevelek, hogyha elmegyünk az üzletbe, ugye sok ilyen cirkuszt láttunk már, és akkor mindenhol kell nekem minden, mert amúgy meg úgy is tudja, hogy meg nem azért nem veszem meg, mert nincs pénzem, de nagyon jó nevelési attitűd, hogyha úgy indulunk el otthonról, hogy megyünk vásárolni, be fogunk menni körülbelül 4 üzletbe. Most talált ki, egy üzletben választhatsz egy dolgot. Soha nem felejtem el, hogy annak idén Edelényben volt már profi, meg kóp. És akkor mentünk, már akkor a 2 gyermekem megvolt, és ezt így elmondtuk otthon, választhatsz. Nem mondom, hogy melyik gyermekem, de hát ő természetesen már profiba telepakolta. Jó, mondtam neki, pakolj ki minden, egy maradhat. És a másik gyermekem nem választott itt semmit, mert tudta, mit fog a kóba. De megkérdeztem a pénztárnál, biztos, hogy ezt akkor kéred, mert a kóba már nem vásárolunk akkor semmit. Nem, ő ezt kéri. Jó, elmentünk a kóba. A kóba nyilván az egyik gyermekem, aki nem választott semmit, kiválasztott valamit, és bőszen hozta a másik is, és tette a kosárba. És mondtam, hogy hát nem. Na, ott volt egy nagy cirkusz, és soha nem felejtem el, hogy egy idős néni állt mögöttünk, és mondta, hogy mert te nekem semmit nem veszel meg, és a néni állt, és azt mondta, hogy így van a szó a számba, úgy is nézel ki. Kislányom vagy kisfiam, mindegy, mint akinek nem vesznek meg semmit. Na hát ezzel szállok a sírba, mert hogy ez így megmarad bennem, de legközelebb. És ugyanúgy elmondtam egy valamit. Nyilván nem azért nem tudtam volna megvenni, hanem hogy mikor fogja megtanulni. Találd ki, hogy az az egy, és nem veszünk a másik boltba, és ha levágod magad a földre, és cirkuszolni fogsz, legközelebb nem is viszlek magammal. És nem is fogom elvinni magammal. És nem azért, mert nem szeretem, hanem azért, mert ez a következetesség. Jó. Egyre inkább, és azt nem is mondtam, hogy mennyire rossz az, hogy mindennel az internetet veszük elő. És az is rossz, ha én nem vagyok orvos, és én majd mindjárt a Google-ba ki fogom nézni, hogy mi bajom van, hová menjek, mi lesz a sorsom. Ez ugyanígy a pedagógiával is így van. Ne nézzünk ki mindent az internetről, mert az nem biztos, hogy jó lesz. Tehát ma ez az elterjedt nézet, hogy nem használjuk azt a szót szülőként, hogy nem. Ja, ha majdnem elüti az autót, csak nem fogom neki mondani, hogy ne szaladj már arra. Tehát, hogy ez abnormális, ez nem normális. Van az a szó, hogy nem. Használom azt a szót, hogy nem, azért, mert szeretem, mert nevelem, mert következetes vagyok. És nem fogom hagyni, hogy fölmásszon a szekrény tetejére, és magára szakítsa a szekrényt. Hanem azt fogom mondani, hogy nem, ezt nem szabad. Tehát ő nem egy kiskutya, meg lehet vele beszélni, hogy mit és miért. Szabad és nem. Tehát ha mindig csak azt fogjuk mondani, ne csináld ezt, ne menj, ne, de hogy miért nem? Hát azért fogd a kezem,
Mert itt nagy a forgalom, és elüthet az autó. És azért, mikor megyünk lefelé, ne rohanj előre, fogd a kezem, meg kirohansz a kerítésen, vagy a kapun, és elüt az autó. És ha így történt, akkor mikor beülünk az autóba, beszéljük meg, hogy na ez így nem, és még egyszer biztos, hogy nem, és akár fogsz kiabálni, lefelé fogom fogni a kezed, bármennyire is nem tetszik. Mindannyiunk gyereke, főleg a kicsi gyerek nyitott a világra. Nyitott. Hát ő egy annyira nyitott lélek, és figyel rám, és figyel a világ dolgaira, nem egy robot. Van, itt jön mellettem, szépen teszi a dolgát. Nem. Ő az én gyerekem, akit a világon mindennél jobban szeretek. Beszélni, beszélgetni akár a rosszról is. De nem arról, hogy most anyagilag hogy állunk, de arról például igen, hogy a nagyi beteg. És ez már nyilván egy másik téma lehet, de hogy a nagyi beteg, jó, hogyha tudsz róla, hogy nagyon beteg. És nem tudjuk, hogy ennek mi lesz a vége. Tehát, hogy beszéljünk erről is. És nem beszéltünk arról, hogy milyen is valójában a jó büntetés, ugye? Tehát van bünte? Van, hát. Semmiképp sem ütöm, vágom a gyereket, ezt nem is kellett volna mondani. De nem is olyan a büntetés, ami neki nem fáj. Tehát attól rossz a büntetés, nem tudok elképzelni, mint hogy menj föl a szobádba. Hát ezt jól megbüntettem. Arról már nem is beszélve, hogy ott van egy csomó játék, ezt jól el van ott egész este, de hogy ez is egy másik téma lehetne, hogy ugye mi mindent csinálhat ő ott akár önmagával. Tehát rád se nézek, és aztán ott minden is történhet, ugye? Aminek nem biztos, hogy kellene. Nem zárom rá az ajtót, nem ez a büntetés. De a büntetés az, hogy azt mondom neki, hogy most legózhatsz itt mellettem. Én főzök, lehozod ide a konyhába a legót, és esetleg itt legózhatsz. De csak bizonyos számot hozhatsz le, nem az összeset. Vagy azt mondom, legózni, nem legózol. Gyurmázni amúgy nem szeret, tehát most gyurmázni fogunk. Vagy én főzök, te meg gyurmázol. Igen, azért gyurmázol, tudom, hogy, hát ne áltassuk már, tudom, hogy nem szeretsz. De addig, amíg itt nem produkálsz valamit, nem fogsz elmenni. És hogy ez fáj neki? Hát, hogy fáj. Vagy akkor most színezünk. Hát nem nagyon szeret színezni, de nem baj. Amíg nem színezed ki, addig ezt fogod, mert szófogadatlan voltál. Tehát, hogy azért a büntetés az olyan legyen, amit, hát most ebben a büntetésben amúgy el vagyok évekig, mert amúgy nekem nagyon jó. Vagy azt mondom, hogy amúgy terveztem, persze eszembe se jutott, de amúgy terveztem, hogy a hétvégén elmegyünk a játszóházba. És nem azt mondom, hogy nem megyünk el a nagyihoz, tehát ez nagyon rossz büntetés, a nagyihoz elmegyünk. De amúgy nem is terveztem, hogy játszóházba megyünk, de nem fogunk most elmenni. És neki ez pont elég, hogy én azt mondom, hogy terveztem. Anyának megfordult a fejébe, és ezért nem megyünk el. Vagy egyáltalán itt ülsz most mellettem. Ez nyilván óvodában is egy életszerű dolog, hogy most itt ülsz. Lehet, hogy beszélgetünk, de most itt ülsz, addig, amíg elgondolkodol azon, hogy mit tettél, és azt meg is beszéljük. Megbeszéljük, hogy szerinted is rossz-e, amit tettünk, de hogy ehhez idő kell? Ehhez nagyon sok idő kell. Ehhez idő kell a gyerekemre. És hogy innen hazamegyünk, és ha mindezeket megtesszük, lesz belőle dac? Lesz. Lesz belőle sértődés? Persze, hogy lesz. De hogy újra és újra mondjuk el azt, hogyha holnap is ezt fogod csinálni, meg holnap után is, mert ez nagyon nem szép, akkor ugyanez fog rád várni. Hát ez bármennyire fáj, ezt kell tenni. A jó szülő játszik a gyerekkel. Játszik. Én tudom, hogy a pedagógusok azok, meg az óvodapedagógusok, akik megtanultak játszani, de próbáljunk meg legózni, próbáljunk meg a 4 óra hosszában, azon túl, hogy eszünk meg mi, az otthon töltött időben játszani vele. Mindegy, hogy mi, de ott üljünk mellettük, és a telefont nagyon távolra tegyük el. Játszunk a gyerekkel, mert azt ő élvezi. Fordítsuk föl a lakást, nem számít. Bábozzunk,
nem tudom, hogy mesét olvassunk, bármit, csak együtt legyünk. Még ami nagyon fontos, ne keressük állandóan a társaságot. Én nem mondom, hogy az a szülő, aki állandóan azt keresi, hogy hová menjünk a hétvégén, ez a mindegy, csak otthon legyünk, mert nem megy, nem bírom. Hát ez nem így működik. Ne menjünk állandóan valahová, ne túrázzunk mindig, ne kiránduljunk mindig, ne menjünk mindig a Bahamákra, mert olyan is volt, gyerek jött be hozzám már, nem most, egy kicsit lelkileg össze volt zakkanva, és az én szívem, ami már nem mai, szorult össze, amikor azt mondta nekem, hogy Ildikó néni, megmondod anyáéknak, hogy ne menjünk sielni? Megmondod, hogy otthon akarok lenni? Nagyon okos gyerek volt, nagycsoportos. Otthon akarok lenni. Semmi más nem akar. Ne menjünk mindig játszóházba, ne menjünk mindig valahová, ne húzzunk magunkkal állandóan vásárolni, hanem legyünk otthon és együtt. És szedjük szét a házat, és a jó szülő bebújik este az ágyba. És nem a telefont adja oda, hogy akkor itt a mese, hanem azt mondom, hogy gyere, bújj ide mellém, de egészen ide, mert mindjárt elmegy az idő, és nem fog oda bújni, és azt mondom, hogy mesélek egy mesét. Nem kell elkezdeni megtanulni mesét, ne kezdjünk el. Meséljek az életemről, amikor apa udvarolt nekem, amikor, hát mindenki ki tud egy olyat találni, hogy amikor a nyuszi összetalálkozott a rókával, ehhez nem kell pedagógusnak lenni. Nem a telefon mellém bújik, minden este mellém bújik az ágyba. És együtt vagyunk, és onnan megyünk aludni. És puszit adok neki, és nem rázárom az ajtót, hanem itt van, mellettem, és mesét olvasok, és mesét mondok, és lapozzuk a könyvet. Ezek borzasztóan fontosak. És elmondhatom azt is, hogy nekem mi az, ami rosszul esett, hogy bizony a mai gyerekek érzelmi elszigetelődésben élnek. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, amit az imént mondtam, hogy együtt vagyunk, egymás mellett. Egymás mellett, testileg. Nincs személyre szabott figyelem. Lecsökkent a személyre szabott figyelem, mert sok gyerek él fizikai jelenlétben, de érzelmi elszigetelődésben. Ami együtt vagyunk a család, de mindenki külön-külön csinál valamit, az nem érzelmi együttlét. Amikor ülünk és társasozunk, kártyázunk, beszélgetünk, az együttlét. Egyébként nem. És igen, ne gondoljam azt, hogyha egymás mellett vagyunk, de hozzá se szólok egész este, akkor az jó, az egyáltalán nem jó. Amikor azt mondom, hogy akkor mi is valójában a szeretet. Mikor érzi majd azt a gyerek, hogy nem magányos, hogy a szülő nem csak fizikailag van mellettem, hanem ő figyel rám, szeret engem, rám koncentrál. Család. A család az jelenti az otthont, ahová mindannyian szívesen megyünk. És puszit adok neki. És mindig innentől, mindig állandóan, nyilván nem minden pillanatban, de hogy amikor elválunk, amikor én úgy érzem, gyere ide, megölellek, puszit adok neki. Ölelés. Hát ez annyira fontos. Mi szeretjük, amikor minket megölelnek? Hát hogy ne szeretnénk? Akkor ő még inkább. Úgy váljunk el az óvodába, hogy nagyon szeretlek, és valamikor, amikor rég voltam főiskolás, de azt mondták, hogy fentről nem magyarázunk. Tehát fentről a szeretlek, az nem. Ugye van itt Tobó néni? Tehát, hogy így. Mert így vagyok vele szemkontaktusban, és nagyon szeretlek. És igyekszem érted délután, legyen szép napod. És megpuszilom, megölelem, mert számtalanszor látok olyat, és lehet, hogy azok a szülők nem ülnek itt. Na menjél! Na, hát ez nem így működik. És minőségi idő, amikor együtt vagyunk és játszunk. És ha szeretem a gyerekemet, akkor már most nem dolgozom. Nem, akkor vele vagyok. És beszélgetek. És a közös étkezések. Tehát, hogy olyan nincs, hogy tálcán eszik apa, anya, meg mindenki a nappaliba, és közben mit csinálunk? Nem. Asztalnál ülünk,
Mindannyian ott ülünk, vagy apa nincs itthon, akkor a gyerekkel ülök, de asztalnál ülünk, és lehet közbe beszélgetni. És ott ülünk, és kulturáltan ott étkezünk, mert ez a normális. És ugye otthon vagyunk, és együtt vagyunk, mert ez a család. Hát én nagyon-nagyon remélem, hogy tudtam egy picit segíteni abban, hogy hogyan kellene. Aki így csinálja, annak közlöm, hogy jól csinálja, és örülök, hogy meghallgatott. Aki nem, vagy akik nem, azoknak pedig itt van a feladat. Ez nem olyan nagyon nagy dolog, de hogy idő kell, az biztos. Hogy azt kell mondanom, hogy most nincs telefon, nem beszélgetek, hanem vele vagyok, máshogy nem fog menni. És következetesen. Jó? Én vagyok a példa, én vagyok a legfontosabb. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, fogadják meg mindazt, amit mondtam. Dicsőség Jézus Krisztusnak.